Sziasztok! Sziasztok! Úgy döntöttünk, hogy elbújjunk, meg kidobáljuk a székeket, meg minek felesleges. Hát, tartunk egy brutális unboxingot, mit szóltok hozzá? A legnagyobbat. Hát az eddigi legnagyobbat. Van előttünk, hát... 20 000 darab kocka körül. Hát igen, olyan 20 000 alkatrész, meg vagy 20 kiló. Igen, meg vagy 15-20 szett valahol. Igen, meg Sőt, vagy... szerintem akkor még lehet, hogy több is kockából átalálődtem. Hát igen, szerintem olyan 15 szett körül. Úgyhogy a mai videókban ezt fogjuk megnézni, hogy a közeljövőben mi várható a csatornán. Jó sok nyalánkság lesz itt, úgyhogy hát szerintem tartsatok velünk, nem menjetek sehová. Előjáróban annyit, hogy egy icipicit csalunk, ugyanis ezek között a készletek között már van jó pár olyan, ami nem most érkezett, hanem az elmúlt 1-2-3 hétben, és ezáltal ki is lettek bontva, de ti még nem láthattátok. Ezért most úgy gondoltuk, hogy hát akkor miért nem mutassuk be ezt is egy unboxing során, úgyhogy berámoltuk őket egy nagyobb dobozba. Igen, egy kis csináló. Igen, és akkor rögtön kezdjünk két eléggé... Bele a lecsóba. Igen, azonnal. A Block Worldnek van itt két készlet, szerintem elég, ha csak kiveszed itt az acskót először ebből. Jó legyen. Mutassuk meg, hogy az első... Gyors legyek? Csak vicc volt, srácok. Igen, tükröződni fog a fény, nem szedtük le róla az acskót, de ez bizony a Kadának az új Lotusza. Az 1.8-as, gyönyörű, szép zöld Lotusza, aminek nagyon vékony az útmutatója. Olyan 1,5 kiló lehet, szerintem. És brutális súlya van. Verekedni is lehet vele. Igen, 3500 darabszám körüli. Igen. Hát nem sokkal, 2-3 hónappal ezelőtt megjelent. Durván Lotusza. Úgyhogy ez az egyik készlet, amivel meghajintott minket a Block World. Köszönjük nekik. Hogyha ez nem lenne elég, esetleg, akkor tőlük még érkezett hát igen, egy kicsit monumentálisabb, hogy úgy legyen egy kis isteni készlet. Hát ismét, igen. Ez Eike márka, ugye tőlük raktam össze az Aston Martin, és ez a Thor 24 kamion, ugye a világ, ha jól tudom, legnagyobb tuningolt Így van. kamionja. Azt hiszem dupla 2V12-es motor van beépítve. Igen, nem látni itt képet róla, keresetek rá. Majdnem 70-80 centi közötti lesz ez a Technic készlet. 76 centi talán, talán. Azt hiszem. Tehát iszonyat Nagyon brutálisan fog kinézni. És ez is hát majdnem 4000 darabos, úgyhogy ebbe a két dobozban már olyan 7500 darab készlet van, és majdnem csak 8000. Kettő brutális. Óriási Technic, úgyhogy ezt szerintem ragd már előtt a dobozt. Köszönjük szépen a Block World, hát le a kalappal, és úgy látom, hogy veletek a Technic vonalra fogunk ráállni itt a jövőben, ami meg kell hagyni, hogy nagyon nem baj. És akkor van itt még szintén pár készlet, érkeztek mostanában. Egy kisebb folytatásnak. A Joybricks-től, tőlük a múltba kaptam több készletet, valamint inkább minifigeket, most kicsit felelevenítettük a kapcsolatot, és akkor küldtek 2 mechanikus készletet, ilyen mechanikus állatot. Az egyik ez a cápa. Így a hátulja az útmutatónak, ugye az elején láthattátok, az egyik oldala az egy, mint ahogy a Fantasy-nél is láthattátok, a Nautilusnál ugye nyitott, ilyen mechanikus belsőt kapunk, amit láthatunk is, a másik oldala pedig ugye ez a fedett, rendesen. Úgyhogy van egy ilyen MG márkás készlet, és tőlük még érkezett még egy, Igen, oké. Ami szintén egy teljesen mechanikus állat, ugyanez a márka MG, viszont ő egy Octopus. Pontosan. Magyar nyelvén. 1768 részes. Igen, 1768 darabból áll, és ez viszont már egy teljesen mechanikus polip, ha jól látom, tehát ennek nincs egyáltalán ilyen szerves része. Nincs. Volt. Így néz ki hátul a dobozon, ennyit láthattok. Igen, most a dobozokat közelből nem fogjuk megmutatni bíróban, mert ugye ezt majd úgyis a videóban látjátok, de így azért láttok belőle. Most egyelőre, maradjon itt, aztán majd a dobozba. Igen, ezt a kupacot kirakjuk, és akkor utána majd a többit megnézzük. Megint legyen egy kisebb készlet. Igen. Engine Dirtler Shop, tőlük is nagyon rég raktam össze készletet, még hogyha emlékeztek, a V8 Holden motor jött tőlük, akkor még bent vettem fel a videót a házban, tehát az nem most volt, és akkor jött egy picike kis Vario tőlük, 357 darabos, de láttam már egyébként képet róla a csoportban is. Igen, valaki kirakta Valaki összerakta, és egyáltalán nem nézett ki rosszul, úgyhogy meglátjuk. Moxage-es, ugye ők így licenszelgetnek magukat,
úgyhogy biztos, hogy minőségi. Ilyet? Ha már madarak vannak benne? Ha már madarak, akkor maradjunk a madár vonalon. GM Bricklayer, hát Phoenix, Nirvana, Art. Látjátok, ez egy fali kép konkrétan, egy ilyen 2,5D-s fali kép. Igen. Vagy állítani is lehet, igen. Azt arra kirakni, mint egy kép, mint egy asztali kép, ugyanis a szerkezet úgy lesz megépíteni, hogy igen. A képen láthatóan meg lehet támasztani hátulról. Igen, tehát van egy állványa is készletet. Konkrétan. 1565 darab. Igen. Szerintem úgy nagyon szépen néz ki. 70017-es és minden GM Bricklayer-es készlet világítással ellátott. Tehát még a doboz az ilyen nyomtatott. Igen, ők is ezt a... Hát igen, ez a nem teljesen, de olyan, mint a formalakodott le, de mégsem nem teljesen, de van egy elég szép hatása. Minőségi. Úgyhogy nagyon kíváncsi leszek, mert ilyen art tematikás képet se raktunk még össze. Mindenesetre elég különleges, és itt egész sok extra alkatrészt is látok, amit itt felhasználtak. Hát válasszál még. Na melyik legyen a következő? Benne? Ebbe 2 lesz, hát, igen. Jöjjön a kisebbik még. Jöjjön a kisebbik. Úgyis közelednek az ünnepek. Akkora lesz DIY-tól a karácsonyi házikó, meg minden egyéb. Igen, egy kis karácsonyi tematika, karácsony közelettével. Igen, Christmas Vacation, igen, a készlet. Van egy épületünk, egy kis garázsunk, egy szánkunk, egy autónk, meg egy lakókocsink, és 1958 darabos, és mint a hátulján itt lelövi. Az elején is látszik, nem kivető teljesen, hogy világításra ellátott készlet, ami a karácsonyi készletekhez egyébként egy jókora bónuszt ad. Nagyon. Szerintem ez, igen, alapvetően egy szép a doboza is, ez nem megszokott lesz DIY-os szép full grafika, igen, nem olyan... hanem ez egy picit extrább, úgyhogy örülünk neki, hogy ez egy ilyen beérkezett, ez is még hozzárak egy kicsit ehhez a ünnepi hatáshoz. És akkor ebből a dobozból, ahogy látom az utolsó... Igen, a Barvir Jonkó párostól, Star Wars rajongó. Figyelem! Mos Eisley Port Cantina készlet. Ismét egy moduláris épület tőlük. Tőlük volt ez a posztapokaliptikus garázs is, meg a Baxter Building. Úgyhogy van bőven meg a rendőrállomás. Ez is egy 2731 darabos készlet. Hát, aki Star Wars rajongós, hogy van is már a csoportban, csatornál, aki egyébként ezt már meg is vette, és már össze is rakta, úgyhogy előre jár, előrendelésbe sikerült megvenni egy jó árba rajtam keresztül, reklámhelye, és hát ezt majd valószínűleg elrakom össze, mert Csabi nem annyira Star Wars rajongó, ezt itt elsütjük. Meghagyom Zolinak ezt a lehetőséget, ő úgyis nagy Star Wars rajongó, szeretem, igen, és nekem múltban az voltam, de azért vonzanak ezek a készletek is, úgyhogy ezt én fogom majd bemutatni. Ugye ezeket szerintem visszarakjuk gyorsan szépen a dobozba. És akkor kibontottuk az utolsó dobozt, ez még érintetlen, bontatlan, ez ma jött, mégpedig a BuildGo-tól, de ők az a magyar shop, akiktől a lila, gyönyörű szép P1-est kaptuk. Itt volt közben egy kis fennakadás náluk, ugyanis utána pont mikor bemutattuk a videót, akkor nem volt elérhető a shopjuk, ugyanis némi vám problémájuk akadt, de beszéltem Norbival, a tulajjal, újra megnyílt a shop, úgyhogy működik, teljesen új árukészlet érkezett, úgyhogy már most majdnem, hát nem akarok hazudni, de majdnem 200 készletük van, de nem ennyi fajta, de hogy ennyi van a raktáron, és ilyen 20-30 típusú készletből már lehet rendelni, és tőlük kaptunk egy pakkot. Viszonylag, igen, megnőtt, is néztem a napokban a készletet, igen. És az oldalt, hogy mik elérhetőek, és ugye nőtt az elérhető darabszám. Úgyhogy... Igen, és ez egy bónusz, hogy nagyon rendes volt Norbi, ugyanis most december 31-ig van egy érvényes kuponkódunk, amit csak a mi csatornánk kapott, ezt a kuponkódot, és ezzel a kóddal itt mindjárt itt középen nagyban meg is fogom jeleníteni, meg a videó leírásában is meg lesz. Ha ezt használjátok vásárláskor, akkor 30% kedvezményt kaptok. Ezt egy ember egyszer használhatja fel december 30-ig, de akkor is. Egy 45 000 forintos például egy 1.8-as készletnél, ez durván majdnem 15 000 forint jelent. Úgyhogy ez kegyetlen, úgyhogy köszönjük szépen, BuildGo. Köszönjük szépen. Ez így az ünnepek előtt szerintem így ez nagyon jócskájól jött mindenkinek, úgy használjátok bátran. Úgyhogy na nézzük. Rántsuk le a leplet, mert egyébként mi se igazán tudjuk, hogy mi van benne, csak sejtésünk van. Ha jól tudom, 8 készletet küldtek.
úgyhogy ebben még benne vannak szépen a kis kitöltő tömőanyagok is, igen. Van benne bőven, úgyhogy akkor... Mindig tömőanyag? Ja, még nyugi, még egy kis türelem. Jó, akkor kezdjük a tetejét. Kezdjük a tetejét. Óha! Na srácok, egy gyönyörű. MiG-29. Reobrix, szeretjük. Reobrix. Szeretjük a Reobrix. A márka garantált a minőségre, úgyhogy... Ezt nem tudtam előre, hogy benne lesz. Egy-két dolgot tudtam, de ezt nem. Nem is kicsi, 1290 Nem, darabos. bizony nem, 48 centi hosszú, úgyhogy... Hátulját is meg tudjátok nézni. Ti is. Ja, ez egészen szép. Szeretjük a Reobrix-es katonai Így van, Reobrix tematikát. nagyon jó. Úgyhogy... hát ez így kezdésre eléggé jó. Igen, elég jó és meglepett. elég erős, úgyhogy hát szerintem szépen ide. Na nézzük Magam tovább. elé bele is helyezem. Van még itt kitöltőanyag bőven, akkor jönnek kisebb készletek. Hoppá! Aha! Molt King. A Mold King. Igen. Van nekik is ez ilyen Speed Champions méret lehet körülbelül? Igen, 19,5 és úgy látom, darabos. hogy ez Aha! már display-el Display-es. jön. Igen, hát valószínűleg plexi. Hát plexi Nem viszont. üveg, display van benne. És hát itt az akkor is. oldalából kiindulva azért jó pár ilyen kis. Igen, lesz is belőle, úgy látom, Autójuk az van. első széria lehet. Igen, itt 4 darabot mutat És aztán ebben. még jön Van majd. ez a P1-es. Ez is egy P1-es. Kis picike kis modellautó. De tök jó. De kis 15 centis, de ezek is azért, hát a Kada is hasonló méret volt, ugye csak az Igen, RC, igen, ez nem. Úgyhogy egyszer. Van még hasonló egyszer. belőle? Ó, van itt, úgy látom, hogy Ha bele tudsz nyúlni, esetleg. bele, bizony. Aha. A következő egy Xi'an. Igen, ugyanúgy az Ugyanez a első széria. Ugyanaz az első széria, ugyanez a metodika, display boxos, Display kis boxos Speed ez. Champions Ez méretű. azért hozzáad egy nem kicsi plusz szerintem, hogy Ez a ezt display? Igen, Egymás display tetejére boxot. is tudod Igen. például vele pakolni, mint ahogy itt mutatja is. Igen. Jól látom, itt 16 volt legalábbis ekkor még betervezve. Meglátjuk, hogy mi lesz a vége a szériának. 364 darabos kis. Nem is olyan kevés azért Speed Champions Xi'an. mérethez képest. Nem, ez több, majdnem 60 darab van, mint a narancs. És van még? Van. Még van ilyen. Még van. Akkor már 3 lesz egymás mellett. És egy gyönyörű Porsche. Aha. Ugyanaz a sztori. Ez már másik Ez másik széria, viszont. bizony, ez másik szériából Ez másik van. szériából RSR van. Porsche. 389 darabos, tehát ez nő az elemszám, ez majdnem Mondjuk azért 100-zal. ekkora méretben, majd 400 darab. 16,2 cent, és majd 400 darab van bele zsúfolva. Nem semmi. A Ilyen- doboz is amúgy nagyon minőségi. Morkingtól még ilyen kis autókat amúgy nem raktam Nem. össze. Úgyhogy kíváncsi leszek Na rá. nézzük tovább, Tök mit jó, lehet ez a- már 4 készlet. Mit rejt a doboz? Jöjjön Eddig el egy vagyunk látva Morkinggel, és az is újabb Morking. Morking. Ez pedig Fegyver. fegyver. Pacifisták. Ezt akartam Sziasztok, mondani, igen. Sziasztok, itt most valószínűleg Ez kikapcsoljátok a videót, de volt már egyszer egy Kada Desert Eagle a csatornán, ez most egy Morking Desert Eagle. Igen. 512 darabos. Vannak hozzá kis töltények, ha jól látom, és És ahogy nézem, ez működőképes. igen, úgy látom én is, hogy rendesen hátra lehet Igen. húzni. Hát meg itt az elején is mutatja Igen, lényegében, hogy ki hogy is lője kilövi. a... Úgyhogy majd Hozzá töltény. teszteljük. Én a Kadával onnan meg voltam elégedve, mert durván egy 5-6 métert átlőtt. Viszont annak nem volt ilyen komoly tölténye, az csak az a kis, mint ami szokott lenni, az ilyen kis pöcöklövős készletek, olyan volt benne. De ez rendesen majdnem töltény kinézete van. Igen, hát ugye azért abból kiindul, hogy Desert Eagle a maroklőfegyverek királya, hogy így mondjam, ugye, óriásit szól. Igen. Abból kiindulva, hogyha ezt Látjuk. valóban bele is rakták itt Mekkora bármiféle. lesz ez? 28,5 centi, szóval Szerintem, az majdnem, hogy valós. Azt akarom mondani, hogy szerintem ez méret. körülbelül egy méret arányú Igen, lesz. szóval az... Na, köszönjük szépen, ez is egy... Szerintem ezt még ide rakom, és a többi Különlegesség. majd oda a te oldalon. Oké, rendben. Még van, mert ott már mintha kicsit nagyobb dobozok. Igen, itt van egy nagyobb doboz, ez Ó, egy... nem volt még a Szép. csatornán Nem. botanikál tematika. Mood King, egy gyönyörű szép orchidea csokor, valami... Lower World. Eternal Butterfly, pillangó orchidea, Aha. akkor ez 1158 darabos. Nem is kevés. Egyébként, azért nem, tehát azért mondta itt a BuildGo, hogy pár kisebb készlet küld most inkább nem egy nagyon, tehát ezek nem is olyan picik, Nem olyan 1200, ez itt 1100 darabos ez is, szép ez a virág, nem raktam még és össze elég virágot. impozáns, 45 centi, Az tehát igen. azért az rendesen
Hát az orchidák azok nem kicsik. Igen. Kaspóval. Igen, az egy nagyon nagy plusz, hogy kaspó is és tök építhető hozzá, nagyon szép ráadásul. Igen, úgyhogy meg lesz az első virágbemutató is a csatornán. Na, és akkor mit láttak még szemed? Tűnt le szemem, mit lát? Még 2 látunk, úgyhogy majd szükségünk lesz, Zoli, mert ez is, ha jól láttam, egy Mold King, de nem tudjuk, hogy mi, csak az, hogy Technology, úgyhogy ezt ki kell bontsuk. Meglepetés a meglepetésben. Lássuk, hogy mi van benne. Zoli már látja. Igen. Én még nem. Ti se? Karácsony. Ha már karácsony téma, akkor... Karácsony. Na, azt jó becsomagolták. Oda? Hát ide rakom. Gyerekek, hát aki szereti a karácsonyi témát, az most nagyon fog örülni, 922 darabos kis karácsonyi vonat, és én ezt ismerem, és ha ez jól tudom, ez motorizált. 50,7 cm hosszú, nem is olyan nagyon maga a vonat. És van hozzá pálya, ami... 70 cm, igazából kör alakú, de az átmérője az 70 centi. És hát nem akarok... Motorizált karácsonyi vonatkészlet. Ezt már most megmondom, hogy a kislányom... Pont kérdezte valaki a kiállításon, hogy vonatkészlettel foglalkozunk-e, hogy volt-e már a csatornán, ami mozgó rendesen, tehát és nem. Itt van. Volt konkrétabban ugye hát igen, de az nem működött sajnos az a mok úgy, ahogy kellett volna, meg nem volt konkrét pályája. Hát most lesz. Tök jó. Diesel Locomotive Christmas Special Edition. Majdnem 1000 darabos ez a készlet. Igen, azért. És kaptunk egy motorizált Morkin készletet. Hát ez biztosan nagyon izgalmas lesz. És akkor az utolsó, még egy doboz, úgyhogy készítsd a szerszámot, Zoli, mert bontanod kell ismét. Nem tudjuk, hogy mi van benne. 1 vagy 2 vagy mennyi. Elvileg 8 készletet mondott Norbi, és hát ez itt van ez a 8. Ez a 8. Lássuk a... Igen, ez nem kicsi. Na várjál, megfordítjuk és lefordítjuk, mert úgy lesz lehúzzuk róla. Úgy lesz pont nektek. Ez guli termékkód. 65-25. Igen, egy guli volt, és így már most én tudom is, hogy mi lesz ez. Benne maradt a teteje. Benne maradt. Hoppá. Egy 5-ös. Egy Kawasaki. 1973 darab. Hoppá. Volt már motor szintén, de pici. Ekkora hát egy 5-ös még nem volt. Egy 5-ös méretarányú az hány centis? 40-50? 40 centi körül biztos, hogy van. Itt is van 50,3. Itt kapjuk meg a választ Zoli kérdésére. 50,3 centi hosszú. És bocsi, csalok. 18 centi széles és 27 cm magas lesz. És itt láthattok egy 1-1-es kerékarányt, szerintem ez 1-1-es lehet, bár nem biztos. Nem és van állvány is, ha jól látom. Nem, az nem 1-1-es. Most ez jó kérdés. Van hozzá egy állvány, Electric Tail Lights. Hogy vajon... Electric Light Headlights. Hogy vajon fénnyel együtt érkezette? Biztos vagyok benne, hogy rajta van. Meglátjuk. De meglátjuk. Minden esetre hát ez eléggé felülmúlt a felszerelásainkat. Igen. Hát igen. Mindenképpen. 2000, ez 3000, 4001, 2006, az összesen majdnem 9, 5005, majdnem 7000 darab ez itt csak, amit kaptunk a Wildgate-tól. Köszönjük szépen! Hatalmas like, köszönjük szépen! Úgyhogy ez zseniális. Na, mint láthatjátok, nem fogunk unatkozni. Nem fogunk, mert sem. Valószínűleg ezzel a készlet mennyiséggel már idén mi nem végzünk, a csatornán meg nem is fogjátok látni. Azt tudja, hogy a karácsonyiak benne lesznek. Tehát, hogy igyekszünk úgy csinálni, hogy az mindenképp. Azok olyan téren prioritást fognak élvezni, hogy a videó még karácsony előtt vagy karácsony környékén kimenjen. Mindenképpen. Mert igazából most látjátok már, hogy vannak ilyenek, tehát a rendelés attól függetlenül mehet, le tudjátok adni a Virgón is. Tehát az a 30% kedvezménnyel ez a motorizált vasút biztos, hogy brutál jó árba van. Igen, azért az is. És eredeti dobozba kapjátok durván 2 napon belül. Gyönyörű szép dizájnnal amúgy a doboz, tehát igen. Akár ez... karácsonyi ajándéknak is. Igen, ezt akartam mondani, hogy legjobb kedvelő apukák, anyukák, kisfiúk, unokák, nagynéniknek karácsonyi ajándékra. A fa alá, és akkor elindulhat igen. a vonat. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük.
Vagy esetleg még azt írjátok meg, hogy melyiket szeretnétek a karácsonyi szetteken kívül minél előbb látni. Igen, azt mindenképpen. Kommentezhetitek, és akkor amelyikre a legtöbb szavazat érkezik, az Zolival megpróbáljuk lehozni minél előbb nektek a karácsonyi szettek mellett. Írjátok be, hogy ti melyiket várjátok legjobban, melyikre vagytok kíváncsiak leginkább, és akkor próbáljunk majd egy olyan sorrendet is felállítani. Meg hát ugye mi nézzük azt is, hogy közben azért minél változatosabb legyen, meg most is van még vagy 7-8 videó otthonomban, mire ez kimegy még akkor is. Úgyhogy tényleg csak a szabadidő kérdése, hogy milyen gyakran tudjuk kirakni a videókat. De majdnem 2 naponta is behet neki. De örüljük, hogy ezt a 3-4 napos tudjuk tartani. Úgyhogy ennyi volt ez az unboxing mára. Hát szerintem elég keményen sikerült. Iratkozzatok fel a csatornára, hogyha tetszett, ha tetszenek a készletek, valamint ha várjátok a bemutatásukat. Igen. Lájkoljátok is, meg mi is lájkoljuk ezeket. Abszolút lájkoljuk. Várjuk a kommenteket, hogy mit vártok, mi tetszik nektek, mire izgultatok be leginkább, és hát igen, mi már megkaptuk a hatalmas csomagunkat így az ünnepek előtt. Szerintem nem is várhatunk nem is vágyhatunk másra, és egyébként még, hogyha tegnap nem adom a Csavinak, akkor még itt lenne egy Michelin is 2500 darabos F14-es Tomcat is, csak ő azt elkezdte építeni. Az már folyamatban van, igen. Bocsi. Igen. Nem láttátok most, majd hamarosan. Hát majdnem 60 centis az is. Igen. Úgyhogy van meló bőven, és én is most kezdem majd el az új projektet. Úgyhogy várjuk a kommenteket, tartsatok velünk, örülünk, hogy egyre jobb az aktivitás a csatornán. Csak így tovább. Igen, úgyhogy hajrá, nektek is, nekünk is. További szép napot nektek. Sziasztok! Sziasztok!